több száz betegség esetén igényelhető adókedvezmény. Mostantól életmentő mobil alkalmazás segíti a mentők munkáját. Fiatal tehetségek műsorával ünnepelték a Magyar Kultúra Napját a Mobkultban. A budai híradót látják, 19 órakor, jó estét kívánok! Több száz betegség esetén igényelhető adókedvezmény. Például a daganatos betegségben szenvedők vagy a cukorbetegek is jogosultak adójóváírásra. Az adókedvezményt vagy havonta lehet igénybe venni, vagy az éves adóbevallásnál egy összegben visszaigényelni. Egyetlen tűszúrás. Ennyi is elég ahhoz a vizsgálathoz, amely alapján megállapítható, ha valaki cukorbeteg. Magyarországon több mint 1 millió ember küzd a diabétesszel, vagyis minden tizedik embert érint a probléma. Ez az egyik olyan betegség, amely után adókedvezmény érvényesíthető. A kormány rendelet összesen 700 olyan betegséget határoz meg, amely után adókedvezmény jár. Többféle betegség van, amelyik jogosít a kedvezményre. Ezeket nagyjából elsorolva ilyen a hallási fogyatékosság, a látási fogyatékosság, a különböző mozgásszervi fogyatékosságok, egyes érbetegségek, immunbetegségek, illetve különböző emésztőrendszeri betegségek, például a laktózérzékenység vagy a gluténérzékenység. De ugyanis szerepel a kedvezményezett betegségek között egyes mellrák típusok, a mellrák, a méhnyakrák, a petefészekrák, a prostatarák, a hererák, vagy az endometriózis is. Az érintettek a mindenkori minimálbér 5%-át érvényesíthetik kedvezményként, ez jelenleg így 8050 forintot jelent havonta. Az adókedvezményt vagy havonta lehet igénybe venni, vagy az éves adóbevallásnál egy összegben visszaigényelni. Az elsődleges lépés, amit meg kell tenni, ugye egy igazolást kell kérni a házi orvostól, vagy a betegséget kezelő szakorvostól, és ez az igazolás fogja feljogosítani a beteget arra, hogy az adó bevallásában, illetve az előleg megállapításnál is kedvezményt érvényesítsen. Aki már rendelkezik ilyen igazolással, az nyilatkozhat például a munkáltató felé, hogy szeretné ezt a kedvezményt igénybe venni, és már az előlegnél évközben is figyelembe lehet venni. De akinek nincs munkáltatója, vagy nem akar nyilatkozni, az az adóbevallásában év végén, amit majd május 20-áig kell elkészíteni, be tudja írni ezt a kedvezményt, és akkor fogja a kedvezményét érvényesíteni. A bizonyos betegségek után járó adókedvezményt akár visszamenőleg is érvényesíteni lehet. Mostantól egyetlen gombnyomással érkezhet a segítség. Elindult az az új mobil alkalmazás, amely nagyban megkönnyíti a mentők munkáját. Ha ugyanis valaki bajba kerül, például összeesik az utcán, akkor az applikáció a vészhívással együtt a segítséget kérő pontos tartózkodási helyét és előzetesen feltöltött beteg adatait is elküldi. Így a diszpécser központban azonnal tudják, hogy hova kell menni, és adott esetben milyen korábbi egészségügyi problémái voltak az illetőnek. 3-5 perc. Hirtelen szívmegállás esetén mindössze ennyi idő van arra, hogy a bajba jutott hatékony segítséget kapjon. Ha ennél hosszabb idő múlva kezdik meg az újraélesztést, akkor lényegesen kisebb esély van a túlélésre. Ezért is fontos az azonnali cselekvés. Indi. Mostantól még gyorsabbá és egyszerűbbé válhat a mentők hívása, elindult ugyanis az az új életmentő mobil alkalmazás, amely nagyban megkönnyíti a szakemberek munkáját. Az applikáció letöltői egyetlen gombnyomással segítséget kérhetnek például szívroham, végtagtörések vagy hirtelen fellépő allergiás reakció esetén. A legnagyobb előnye az a pontos helyalapú meghatározás, amit már a mentésre nyitunk, egyből a telefon felvételekor lát, hogy ki az és honnan hívja őt pontosan. Így gyakorlatilag azok a félreértések elkerülése megoldódik, hogy hogyan tudunk oda jutni, pontosan hol van ő, milyen címen találjuk, ezek mind-mind segítségünkre szolgálnak most már ezzel az applikációval. És a legközelebbi hozzátartozott és az egészségügyi információk azok, amiket ugye vagy be tudsz pipálni. Az új alkalmazás nem csak a bajba jutott pontos helyét küldi el, de a korábban feltöltött betegadatokat is. Így azt is láthatják a mentősök, ha valaki például cukor vagy szívbeteg. Ezen kívül más hasznos információkat is megtalálhatnak az applikáció használói.
Így azt is, hogy hol van a közelben defibrillátor. Láthatunk benne egy elsősegélynyújtási kisokos, tehát információt is juthatunk, illetve a legközelebbi kórházak, gyógyszertárak és úgynevezett ezek az igazi POI kérdések is megoldódnak, hiszen azt gondolom, hogy számtalan esetben nem a mentőkre van szüksége, egyszerűen csak tanácsra van szüksége valakinek. Az alkalmazást több környező országban is használják már sikerrel. Már 1,1 millió felhasználója van az életmentő applikációnak, hiszen Magyarországgal együtt immár 4 európai országban működik a rendszer. Itt Magyarországon is egy fontos feladat volt integrálni a mentésirányítás rendszeréhez az applikációt, és ez egyfajta új határon átívelő együttműködést is lehetővé tesz. Az ingyenes életmentő alkalmazás mellett továbbra is lehet segítséget kérni a 104-es vagy a 112-es telefonszámon is. A mentőszolgálathoz egyébként csak Budapesten naponta 1000 riasztás érkezik. 4 szenvedtek kisebb szénmonoxid mérgezést Újbudán. A tűzoltókat egy budafoki úti épülethez riasztották, ahol több ember is rosszul létre panaszkodott. A szakemberek kimutatták a mérgező gáz jelenlétét. A katasztrófavédelemhez szinte naponta érkeznek bejelentések szénmonoxid szivárgás miatt, főként a téli időszakban. A szakemberek szerint a tüzelőberendezések és kémények karbantartása, valamint a szénmonoxid érzékelő felszerelése életet menthet. 0,5 kiló amfetamint foglaltak le a rendőrök egy fővárosi klub tulajdonosának lakásán. A rendőrök azért tartottak házkutatást a férfinél, mert információik szerint kábítószert árult a vendéglátóhelyen. Az amfetamin mellett több mint 100 g marihuána gyanús anyagot, kábítószer gyanús tablettákat, illetve 2 millió forintot is találtak. A lefoglalt amfetamin értéke megközelíti az 1 millió forintot. A férfi élettársánál is kábítószerre bukkantak a rendőrök. Őt kábítószer birtoklása, a klub tulajdonosát pedig kábítószer kereskedelem gyanúja miatt hallgatták ki. Új vezetője van a BKK-nak, Varga Ivett lett a közlekedési cég vezérigazgatója, aki Nemesdi Ervint váltja a poszton. Varga Ivett korábban a BKK stratégiai és innovációs igazgatójaként dolgozott. A vezérigazgató megbízatása február 1-től szól. 3 millió forint. Volt olyan budapesti lakás, amelynek négyzetméter árát ennyiért kínálta az építető, derült ki egy friss elemzésből. Az összesítés szerint a fővárosi átlagár már majdnem eléri az 1 millió forintot négyzetméterenként. Most 6%-kal több lakás van a piacon, mint egy éve. A legtöbb beruházás a 13., a 11. és a 3. kerületben zajlik. Korábban a női lét legfontosabb szakaszait, most pedig a természet jelenségeit vizsgálja festményein Mária Béra Unió. A finn származású festőművész alkotásaiból a Hegyvidék galériában rendezte kiállítást. A nagy kékség. Luc Besson világhírű filmdrámája juthatna az ember eszébe, amint meglátja Mária Raunio alkotásait. A finn származású festőművész Fűszálon a világ címmel összeállított sorozatának földön túli kékjei újra fogalmazzák a makro és mikrovilág viszonyát, és ezekről alkotott képeinket. Nekem volt nyáron kiállításom, aminek az volt a címe, hogy mikrovilág. És igazából ebben a Fűszálon a világban benne van ez a mikrovilág is, tehát részlet és egész. Nem kell, ezt úgy is lehet értelmezni, hogy tehát nekünk nem kell az egész világot megváltani, hanem nagyon sok gondolkodó is üzeni azt, hogy ha saját környezetünkkel foglalkozunk, a saját kis mikrovilággal, saját kis mikrokörnyezetünkkel, a családunkkal, akkor azzal teszünk jót. És ha már Magyar Kultúra Napja van, akkor azt is hozzáteszem, hogy nagyon sok magyar író is ír erről, hogy a fűszál peremén az egész világ, vagy a virágban elfér az egész világ. Tehát, hogy a részlet fontos, és a részletek összeadják az egészet. Mária szerint sem a szín, sem a technika nem önérték. Mindkettőnek szolgálni kell a tartalmat, a festő és a kép üzenetét. És azt az élményt, amit a nézőben kelt a mű. A szabad képzettársítás érdekében a most kiállított művek alá címek sem kerültek. A kép és a néző között egy olyan kapcsolat fog kialakulni, ami azonosulásról szól. Tehát én letettem az ecsetet, félreálltam, és már nem vagyok itt. A képek vannak itt, és
Igazából én lennék kíváncsi arra, hogy a néző milyen címet adna a képnek. És ezen gondolkodtam is, hogy kirakok-e ide papírokat és tollakat, és egy dobozt, hogy tessék címeket adni a képeknek, illetve valami akár egy történetet is mesélni. Tehát, hogy én arra vagyok kíváncsi, hogy kinek milyen kapcsolat alakul ki a kép és a néző között. Mária látásmódját és pozitív üzeneteit a hegyvidéki alkotótáborok művészei is megismerték már, mint ahogy a műértő közönség itthon és külföldön is találkozhatott a képeivel. A festményeiből áradó kultúrákat is összekötő híd, ami ahhoz vezetett, hogy az ő tárlatával ünnepelt a Hegyvidék Galéria Magyar Kultúra Napját. Mi talán egy kicsit rendhagyó módon egy finn származású festőművésznek a kiállítását nyitjuk itt meg, de azt hiszem, ezen különösebben nem kell csodálkoznunk, és hogy miért is. A művésznő finn származású, ugyanakkor majdnem 20 éve hazánkban él, és akkor még inkább igaz az, hogy a személyiségét is, a művészetét is nem csak a finn származása és a finn hagyományok határozzák meg, hanem mindez ötvöződik azzal a hatással, amit a magyar valóság, a magyar kultúra adott neki ebben az elmúlt két évtizedben. És én azt gondolom, hogy ezt vélhetjük felfedezni az alkotásain is. A természettel elkötelezett barátságban álló és alkotó Maria Raunio Fűszálon a világ című tárlatát február 13-áig nézhetik meg. Az utolsó este 18 órától maga a művész tart tárlatvezetést. A Fölszállott a páva fiatal tehetségeinek műsorával ünnepelték a Magyar Kultúra Napját a Momkultban. A Fölszállott a páva esten táncos és énekes produkciók követték egymást a színpadon. Különleges produkciók egy különleges alkalomra. A Magyar Kultúra Napján, a Momkultban immár negyedik éve szerepelnek a zenei hagyományainkat magas szinten őrző Fölszállott a páva versenysorozat legnépszerűbb fellépői. Ugye a legelső évben a Kupolateremben csináltuk meg ezt a gálamisort, és annyira nagy volt az érdeklődés, hogy a következő évben már egyértelmű volt, hogy akkor ez a színházterembe fog kerülni. Szerencsére mindenki nagyon-nagyon lelkes. Úgyhogy akár a felnőtt műsorról volt szó, akár most a gyerekekről, itt tényleg a szüleik is, a tanárok is nagyon-nagyon nyitottak. Időigényes, mivel hogy sok emberről van szó, de abszolút, tehát első felkérésre mindenki azonnal igent mondott, és rögtön, amire szükségem volt, azt így meg is adták, akár műsor összeállításhoz, akár a konferáló szöveghez. A Fölszállott a páva szereplői nagyon örültek a meghívásnak. A Kistrügy Ének Együttes tagjai Fehérvárról érkeztek. Van olyan rendezvény, ahová már többször meghívtak minket. Általában ilyen nagyobb rendezvényekre el szoktak minket hívni. Most már előtte is szoktunk menni versenyekre ugyanúgy, de nekünk a páva volt a legelső, amilyen tényleg nagyon nagy dolog volt. A gálaest nem igényelt különösebb felkészülést, hiszen a lányok egyébként is sokat próbálnak. A népi ének az hetente egyszer van pénteken, és akkor dupla óra. Néptánc pedig, több néptánc együttesbe is táncolunk, az meg úgy a hét mindennapjain van így elszorva. A fellépők között volt Bartók Miklós Dániel, akinek országos ismertséget hozott a hangja, és az a mód, ahogy a régies tájnyelven előadott dalokkal bánt. Hát az énektanárommal sokat szoktunk játszani, hogy így az órákon is így beszélünk egymással. Az elején egy picit nehéz volt, de aztán megszoktam. Dani a hét minden napján kajakedzésre jár, de most már az éneklést is komolyan veszi, így látja az édesanyja is. 4 éves korában jött egy néptánctanár, aki berántott a néptáncon, ahonnan először ő meg is szökött, gyönyörűen, de aztán utána visszament mégiscsak táncolni, és végülis ez indította el a népi vonalon, és különböző táborokba mentünk néptáncolni, ott fedezték föl, hogy neki igazából jó hallása van, és nagyon szép hangja is, ezért kezdett énekelni. A gálaesten sok olyan zenei tehetség is fellépett, aki a népzenélés több területén is sikeres. Nagy Benedek egy különleges hangszerrel, a tekerővel is összebarátkozott. Oboázok, zongorázok, és még kobzolok is. Hallottam híres tekerősökről, és édesanyám megírt. Jó viszonyba került velük, és elkezdtem ezzel tekerőt tanulni.
A kultúranapi pávagálát ismét óriási sikerrel rendezték meg a Momkultban, ehhez jó alapot adott a Tarsói Együttes zenei kísérete, illetve a 2018-as pávagyőztes Komáromi Kristóf, aki a házigazda szerepét töltötte be a különleges esten. Híradónkat visszanézhetik a hegyvidéktv.hu-n. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!